Virág, nagyon köszönöm, hogy eljöttél. Nagyon fontos, hogy a Greenpeace-szel folyamatosan beszélgessünk, és az olvasóinkat tájékoztassuk arról, hogy milyen munkát végeztek, és nekik milyen munkájuk van. Beszélgessünk most a műanyag szemétről. Miért olyan veszélyes a műanyag szemét? A műanyag szemét az korunk legeslegnagyobb környezetvédelmi problémája. Szerintem, ami az életmódunk a változtatásával könnyen befolyásolható. A műanyag az egy olyan anyag, amit nagyon legnehezebb fel újrahasznosítani, és a legnehezebb szelektíven kezelni. Ennek ellenére a legtöbb terméket azt műanyagba csomagolják. És ennek köszönhetően a számítások szerint ma 500 millió tonna műanyag hulladék van az óceánokban, úszik az óceánok felszínén, és ezt úgy kell elképzelni, hogy ilyen kontinensnyi méretű szemét, szigetek úsznak az óceánban, és számítások szerint összesen 30 év múlva, tehát is újra több műanyag lesz majd a tengerekben, mint a halaknak az összsúlya, és ez szerintem egy elképesztő probléma. Rengeteg pénz és energia megy abba, hogy ezeket a szigeteket felszámolják, de hát az a helyzet, hogy napi szinten újra termelődik ez a rengeteg hulladék. Hogy lehet felszámolni ezt a... Tehát mit csinálnak az összegyűjtött műanyaggal? Nagyon drága eszközökkel szét lehet válogatni a különböző típusú műanyagokra, és aztán ezeket visszaforgatni és újra hasznosítani ilyen típusú felsőkben, mint például mi rajtam van. Tehát újra lehet hasznosítani a műanyagok egy bizonyos típusát, de van olyan, amit nem. Jelen pillanatban a műanyagok nagy része, többsége az kőolaj alapú, ami ugye azért is probléma, mert ugye a klímaváltozáshoz hozzájárul az, hogy rengeteg kőolajat és fosszilis energiahordozót használunk. Ezt kellene kiváltani, és aztán létrehozni olyan csomagoló anyagokat, amik lebomlanak, amik biológiai úton le tudnak vonni. A kukorica például az egyik ilyen út, tehát rengeteg technológiai fejlesztés van, csak ugye ezek ma még drágábbak, és valójában az a feladatunk nekünk fogyasztóknak, és aggódó állampolgároknak, hogy a vállalatokat rábírjuk, hogy ezekbe investáljanak, ezekbe fordítsanak, mert mi azt akarjuk, hogy ilyen csomagolóanyagokat használjanak a termékeikre. Néha azt érzem, hogy becsomagolnak 3 darab paradicsomot, és még a műanyagba, és még a műanyagot is becsomagolják műanyagba, hogy ezt miért csinálják szerinted a vállalatok, és tehát hogy nem lehet rájuk hatni az ügyben, hogy ezeket a csomagolóanyagokat próbálják meg csökkenteni? Mindenképpen hatni kell rájuk, tehát kell és lehet rájuk hatni. Ugye a terméktől függ, hogy valamit miért csomagolnak be annyira, amennyire, de általában elmondható, hogy a csomagolás az ugye a terméknek magának egy nagy része. Tehát az, hogy milyen impozáns a csomagolás, az sokat számít abban, hogy eladható-e, és ezért a vállalatok sokat költenek csomagolásra. És mi pedig nagyon hozzájárulunk ehhez a környezet elleni bűnhöz, mert előszeretettel vásárolunk olyan dolgokat, amik előre vannak csomagolva. De egy kígyóborkát minek becsomagolni nájlomba, bocsánat? Azért, mert előszeretettel vásárolják meg az emberek azt, ami be van csomagolva. Hogyha egymás mellett találsz becsomagolt paprikát, és ugyanazt a paprikát, ami nincs becsomagolva, és esetleg bele tehetnéd valamibe, amit hoztál magaddal otthonról, a kettő közötti minőségi különbség az nem számít, leginkább az egyszerű gyors megoldás az, hogy megfogom a becsomagolt paprikát és hazaviszem. Mit tehetünk tulajdonképpen a szelektív hulladékgyűjtőbe? A szelektív hulladékgyűjtőbe bárhol is élünk, tehetünk fémet, tehetünk papírt és tehetünk üveget. Na most a műanyag az egy nagy kérdés, és az sajnos, mint ahogy mondtam, nagyon nehezen szelektálható. Sokféle műanyag létezik, és ez nagyjából településenként vagy kerületenként változik, hogy mi az, amit ott helyben fel tudnak használni. Úgyhogy utána kell nézni ennek sajnos. Az biztos, hogy a műanyag palackokat mindenhol újrahasznosítják, hogyha a szelektív kukába dobjuk őket. Ennek ellenére sajnos Magyarországon a szelektív gyűjtésnek a kultúrája az nagyon-nagyon kicsi, és rengeteg műanyag palack találja magát a szemétdombokon, ahelyett, hogy megfelelő utókezelésbe vennének részt, és hát a palack az egy biztos
tip, tehát ha szelektív hulladékgyűjtőbe akarunk dobni palackot, azzal nem mehetünk félre. Az ilyen puha műanyagoknál kell megnézni, hogy ott a helyben ez újrahasznosítható-e vagy sem. De a kemény plasztikok azok mind. Ezeket én egyszer elmentem egy ilyen hulladékfeldolgozó telepre, és ott az derült ki számomra, hogy ezeket kézzel válogatják szét. Szóval amit mondtál, hogy ez egy igen drága történet, hogyha újra felhasználódik, akkor is egy igen bonyolult és költséges útja van. Pontosan, pontosan, és éppen ezért azokra az emberekre gondolván, akik a szelektív gyűjtőben ugye szétválogatják a szemetet, nagyon fontos, hogy kimossuk a műanyag edényeinket, amiket a szelektív gyűjtőbe dobunk, mindenképpen mossuk ki őket, és hát igyekezzünk nem összekeverni mindenféle koszos papírral vagy ilyesmivel, mert akkor az annál nehezebb, azt annál nehezebb szétválogatni. Tudnál tanácsot adni, hogy hogyan tudom csökkenteni még jobban az ökológiai lábnyomomat? Hát ennek ma már számos módja van. Ugye a legfontosabb, hogy olyan termékeket vásárolunk, amik lehetőleg nincsenek becsomagolva, csak ha nagyon muszáj. És ma már kozmetikumot is lehet olyat kapni, amit csomagolás nélkül árusítanak. Válasszunk, ha lehet, biotermékeket, tehát olyan élelmiszereket, amiket vegyszermentesen állítottak elő. És az öltözködésünket is újra tudjuk gondolni, hogyha az ökológiai szempontokat veszük figyelembe. Érdemes ellátogatni a használt ruháruházakba, mert rengeteg trendi dolgot lehet találni, és ez a legjobb módja annak, hogy újrahasznosítsuk mi magunk azt a rengeteg ruhát, amit legyártanak a vállalatok évente. És hát ma már vannak olyan cégek, akik szerencsére egyre többet fordítanak arra, hogy újrahasznosítsák az alapanyagokat, és például műsejmet készítenek régi műanyagpalackokból, vagy farmer alapanyagokat, vagy bármi egyéb módon, vagy biológiailag teljesen lebomló pamutot. Mint például az én pólóm, ugye? Tehát ez egy, hogyha eltemeted ezt a pólót, akkor teljesen lebomlik. Tehát ez számomra annyira csodálatos ez a gondolat. Fantasztikus, és szerintem van ennek egy ilyen nagyon jó érzése is, nem? Tehát, hogy az ember nem hagy maga mögött nem kívánt lábnyomokat, úgyhogy mindenképpen olyan cégtől vásároljunk, aki tudatosan áll ezekhez a kérdésekhez, ahol foglalkoznak ezzel, ahol pénzt ölnek abba, hogy minél környezettudatosabbak és környezetbarátabbak legyünk, de azt azért itt elmondanám Greenpeace-ként, hogy nagyon fontos, hogy nem csak a kommunikációban, hanem tényleg a kutatásban is, tehát hogy olyan termékeket állítanak elő, amiknek nem csak a PR-ja jó, hanem az is, hogy ténylegesen jobbat tesz a környezetnek. Magyarországon egyébként hogyan áll a környezetvédelem? Te hogy érzed, hogy milyen a szituációnk? Sajnos a szelektív hulladékgyűjtés témakörében nagyon le vagyunk maradva. Tehát nagyon-nagyon kevés szelektív hulladékgyűjtő rendszer van. Hogyha az ember nem városban él Magyarországon, akkor nagyjából erre nincs is lehetősége, hogy szelektíven gyűjtse a szemetet. És így rengeteg olyan újrahasznosítható hulladék kerül a szemétdombokra, amiknek nem ott van a helye, és aminek már van technológiája az újrafelhasználásra, úgyhogy ebben mindenképp jobbnak kell lennünk. És mint mondtam, a fogyasztói szokásainkban is jó lenne változtatni, mert van lehetőség arra, hogy mi is odafigyeljünk erre. Köszönöm szépen! Én is köszönöm a lehetőséget!